Sziasztok, Németh Kriszta vagyok a Tatabányai műjégpályáról, és bemutatom nektek, bár szerintem nem kell, Gebei Pétert, aki 56-szoros magyar válogatott, ha jól mondom, hátvédként játszott aktív jégkorongozó korszakában, most pedig a játék másik felén, a játékvezetők térfelén játszik, mondhatni, illetve képezi és mindenfélét csinál a játékvezetőkkel. Azt kérdezném elsőre tőled, hogy mit szólsz a tatabányai rendezéshez? Ezt is köszönöm szépen a meghívást és a lehetőséget, hogy itt lehetek. Én azt gondolom, hogy én nem sokszor voltam itt, még nagyon régen voltam egyszer, amikor elindult ez a jégpálya, és azt gondolom, hogy óriási a változás, úgyhogy az, amit itt összehoztatok, csak gratulálni tudok mindenkinek itt Tatabányán, mert ez egy olyan létesítmény, ami azt gondolom, hogy maximálisan kiszolgálja a tatabányai jégkorongot, illetve hát nyilván reméljük, hogy még vérmesebb reményeitek vannak, és még tovább fejlesztitek, de hogy látható, hogy itt azért a pénz jó helyre kerül, meg garancia arra, hogy jó munka folyik, mert tényleg azt látni, hogy élmény ide bejönni, élmény nézni, meg egy nagyon kellemes környezet, egy nagyon 21. századbeli környezet, úgyhogy gratulálok ezúttal is. Ezt nagyon szépen köszönjük, és mit szóltál, mint játékvezető az előzőleg látott játékhoz, ami egyébként szerintünk nagyon szép volt és kevés kifogással, de azért érdekel, hogy szakmailag mi a véleményed? Nagyon nehéz kérdés, én játszottam ezt a játékot, sosem mertem inline-on játékot vezetni, mert azt gondolom, hogy amikor az ember fáradt ebben a nagy melegben, sokkal agresszívebben viselkedik egy-egy elmaradt döntésre, vagy jogosnak vélt, vagy nem annak vélt döntésekre. Úgyhogy én nagyon élveztem, tehát annyira kiegyenlített volt, és annyira izgalmas a végletekig kifejlett, és sajnáltam, hogy a srácok nem jutottak a döntőbe, mert azért az egy igazán hazai döntőt láthatott volna a közönség, de így is azt gondolom, hogy az egy nagyon szép eredmény, hogy ezekkel a Erste Ligával felálló, volt válogatott játékosokkal szemben ez a kis fiatal társaság ilyen szépen helytált, úgyhogy én gratulálok a Tatabányának, hogy egy ilyen kis frankó csapata van. Ezt azért egy picit pontosítom, mert ezt te sem tudod. A csapat a nevünket viseli, de főleg macosok, akiknek innét is egyébként gratulálok, mert zseniális munkát végeznek. Mi tegnap egyébként az U14-jel viszont ezüstérmet szereztünk, úgyhogy ott is szép munka volt, és ahhoz viszont áttesszük ezt a gratulációt, amit köszönünk. Mit tanácsolnál egyébként úgy az inline-osoknak Tatabányára, mint a jégkorongozóknak, hogy mi az, amit a leginkább csináljanak, hogy itt tényleg meglegyen, bár mi egyébként elsősorban arra gyúrunk, hogy az egy-egy tehetséget elküldjük nagyobb csapatokhoz, és mi adjuk a közönséget a Hajrá Magyarország, hajrá bármelyik csapat lelátón. Én azt hiszem, hogy ez egyébként az inline, mint nyári kiegészítő sportág a jégkorong egy nagyszerű lehetőség. Arról nem beszélve, hogy azért ebből is lehet még továbbfejleszteni a jégdiszkóktól elkezdve inline diszkót, csak javaslom, hogy azt is tudjátok, hiszen mindenki tudja, hogy Tatabányán, ahogy mondtad is, egy nagyszerű jégdiszkót szoktatok szervezni. Ennek szerintem ugyanúgy, mint Amerikában, Nyugat-Európában megvan a helye. A Magyar Jégkorongszövetség azon dolgozik, hogy minél népszerűbb legyen, minél jobb legyen, és hát az ilyen rendezvények teszik hozzá azt, hogy egyre inkább jobb legyen, színvonalasabb a bajnokság, amit egyébként nagyon érezhető, hiszen azért ne felejtsük, hogy döntőben egy profi francia bajnokságból érkező játékos is lesz. De én azt hiszem, hogy aki eljön, vagy kijön, az a jégkorongot, aki nem szereti az ütközést benne, vagy azt a keménységet, amit játszanak, itt inkább a technika van kihangsúlyozva, úgyhogy javaslom mindenkinek, és hát arról nem beszélve, a főtéren pedig lehet menőzni, hogy ki mennyire tud görkorizni Tatabányán is, úgyhogy tényleg egy nagyon jó sport. Ezt fiúsanyaként egyébként megerősítem, annak idején én is mondtam, illetve a kisebbik fiam jelenleg is játszik és egészen jól, hogy ha másra nem, azon kívül, hogy egy nagyon sportos életformát és nagyon komoly dolgokat hozhat, azért csajozós figurának a srácoknál ez nagyon tud működni, hogyha megtanulnak igazán korizni. Köszönjük szépen, hogy eljöttél hozzánk, és hát jó szurkolást a bronzdöntőre, illetve az aranydöntőre. Én is nagyon szépen köszönöm, és hajrá Polipok! Köszönjük!